A szlovák földművelésügyi és vidékfejlesztési minisztérium veszélyben érzi a szlovák tokaj eredet megjelölést. A tárca ezt közleményben tette közzé, miután múlt hétfőn a szlovák szabadalmi hivatal a szlovákiai Tokaj térség borászainak kezdeményezésére bejegyeztette az Európai Unióban a Tokaj szőlészeti térség termékleírását. Podľa nášho názoru sme k tomu nepotrebovali žiadne schválenie ani vyjadrenie ministerstva už len z toho dôvodu, že sme postupovali v zmysle vtedy platného zákona. No a ten zákon je zrejme vyššou legislatívou, ako je schválenie či rozhodnutie ministerstva. A szlovák földművelésügyi és vidékfejlesztési minisztérium közleményben azt írja, a Tokaj Regnum társulás a tárcát megkerülve járt el, mert annak a szeszes italok eredet megjelölésének levédése előtt jóvá kell hagynia a termékleírásokat. Simon Zsolt mezőgazdasági miniszter a sajtónak azt is elmondta, hogy a tárca 2011 végéig benyújtotta volna Brüsszelbe a magyar féllel egyeztetett termékleírásokat, ami lehetővé tette volna, hogy Szlovákia is előállítson valódi tokait. Most azonban szerinte fennáll a veszélye annak, hogy ezt a megjelölést Magyarország ismét megtámadja. A térség borászai tisztában vannak a kudarc eshetőségével, de nem aggódnak. Cenu vína na Slovensku, jak vidíte, vôbec nevytvára nejaká značka, ale ozaj kvalita akože vína predáva. Môžete akože označiť svoje vína Tokaj, pokiaľ ako tá kvalita tam nie je v tej fľaši, tak vám nikto tú fľašu nekúpi, ani drahú, ani lacnú. Takže značka neznamená nič. Dôležité je, čo je fakt v tej fľaši a jaká je kvalita. A vidékborászai tehát azt vallják, ha el is veszítik a tokai bor márkanév használatának a jogát, akkor sem kopik fel az álluk, mert olyan bort készítenek, amelynek garantált a minősége.